Ebben a számban úgy tűnik, mintha nagyon sok akkord lenne, de valójában kiderül, hogy mégsem. Igen. Ilyen Camus Elliot Smith hangulat, viszont jobb. Szerintem a legtöbb zenekar az egyébként nincsen történetem, viszont a Cleaners from Venus nevű egyébként nagyrészt egyszemélyes angol zenekarhoz van. Ugyanis egyszer mentem könyvet venni a barátnőmnek Budára, és el volt mentve egy lemez a Spotify-omra, ami soha életemben nem hallottam még róla, de valamire el volt mentve, és gondoltam, hogy elkezdem meghallgatni. És a harmadik számnál totális rajongó lettem, ez így is maradt, és nem emlékszem, hogy rá is írtam rögtön a Benedekre, hogy ő tudja, hogy kik ők, és mondta, hogy tudja. És hát egyébként ő egy viszonylag sikertelen zenésznek számít, akiről idén egyébként a második dokumentumfilmet forgatják, úgyhogy ezek a fogalmak azért elég relatívak. Ő egyébként egy pici angol városkában él, és az elmúlt 20 évét úgy töltötte, hogy kertészkedett, és közben pedig ilyen egyszemélyes lemezeket csinált, és hát jobban van, mint valaha, úgyhogy tulajdonképpen ez is egy pályakép. És tudom, hogy vannak itt angol anyanyelvű emberek is, úgyhogy tőlük szeretnék bocsánatot kérni a kiejtésemért. Viszont ennél a számnál nem kell elnézést kérni, mert ez ilyen, ez ilyen elég britesen van ejtve, úgyhogy igazából, hogyha rosszul ejtem, akkor rá lehet fogni, hogy ez olyan, mint az eredeti. Úgyhogy igen. Ehhez még én is szeretném hozzátenni, hogy én viszont, amikor Laci megkérdezte, hogy én ismerem ezt a zenekart, én valóban ismertem, de én is azért ismertem. Mondjuk azt meg kell mondanom, hogy Budára mentem a barátnőmnek könyvet venni, ennél polgáribb történet kevés van. Ott van a kiadónak a könyvesboltja. Én pesti vagyok. Neked legyen mondva, én meg bajai. De egyébként, hogy én meg azért ismertem ezt a zenekart, mert egyszer nagyon tetszett egy lány, illetve nem is tudom, mert nem is ismertük egymást, csak így akkoriban így kora 20 évesen még távolról is hajlamos volt az ember ilyen ábrándokra, és akkor még létezett a Last FM, ami most is létezik, de akkor még aktívan használtuk, és azt láttam, hogy ő a Last FM-en nagyon sok Cleaners from Venus-t hallgat, és én is elkezdtem meghallgatni, és aztán megírtam neki, hogy ez nagyon jó, és mondta, hogy oké. Okay. És lett ebből valami később? Dehogy lett. Sajnálom. Nem olyan nagy baj. Próbáljuk meg eljátszani. Oké. Okay. Her lovely face was everywhere. Someone pretending to care. The image of a Doria Gray. I heard some hungry children cry. Rumbling well past them by. The carriage of a Doria Gray. Save it up, it's for a rainy day. Miners cry when a community die. Working for a dirty grave. Doria Gray. Sell it up.
Cause Victoria's hey, she looks so good sometimes. It was convincing. Jó ez a szám. Köszönjük.